csak valami leszartál. Igen, beszaladtam, te faszokból, és összebartad a csokilat. Egy csokival, mi? Ha megkóstoltad már, te vagy mi volt? Akkor már megésztél. Milyen lenne? Biztos, hogy egy rosszul csoki. Nem mondom, hogy Még jó, szagolgatják. milyen, te faszokból? Én nem mondtam, de nem foglalkoztunk, hogy neked csoki van. Milyen, te faszokból? Milyen? Szar? Nézzek nyalog a kézzel. Szarnyaló vagy. Milyen csak? Kicsit beszóltál, barátom. Pont időször a senki. Pont időször a senki. Vagy akkor soha kell hozzá egy pár. Kicsit beszóltál, barátom. Nem vagy. Haverom mondta, hogy úgy kurtam nővel, hogy nem törölte ki a segédszalás után, ilyen csík volt geci a lepedőn. Azaz az milyen géz, a megtudom a nőt, szarcsík van a lepedőn.